Sziasztok, én Boti vagyok, és most itt vagyunk egy ilyen szerón, bérelt szerverek elosztóján, a Soulkiller szeróján, és itt vagyunk, és hogyha nem halljátok, vagy mindjárt, hogyha majd beszél, akkor húzzátok fel a mikrofont. Szóval itt egy parkourt fogunk kivinni, vagyis fogok. Oké, szar vagyok mindig. De miért vagyok mindig ilyen szar? Mondd már meg. Most honnan tudjam? Hát jó, mondjuk egyszer már kivittem. Aj, ezek a hármasok. Mindig legugolok. Nem, lelépett a másik gyerek. Os. De húzzátok föl a mikrofont, hogyha ezt nem halljátok. Vagyis ezt a tulajt itt. Na, ide tépésztettél? Na, mit tépésztetel? Megöllek. Kivinni akarom ezt a parkourt. Hát de miért csinálod ezt? Na, hogy megcsinál még egyszer. Akkor Nevű játékos. Hát de hagyjál már! Hát trollkodik a gyerek. Fölvettelek. Ura. Fura, amúgy... Hagyjál már! Amúgy videózok, de nem gond, úgysem foglak beárulni Pampisznak. Hagyjad már! Kikapcsolt a gépet. Hát, nem kapcsolt ki. Kikapcsolt? Kikapcsolt a géped? Ja, nem. Jó, megyek vissza. Hova? Bakker, mikor viszel végig? Serú. Várja. Mindjárt jövök ká. Káups. Na, leléphet. Szalóról. De még kiviszem párszor ezt a parkourt. Ó, jaj. Mikor jön már föl? Amúgy lesz PvP videó is. Csak kérlek szépen dobjatok pár lájkot. Nem kell 5, 10, 100-at. Nem kell semennyit. Nem kell sokat. Csak icuri-picuri. Legyen már lájkom. Mert biztos, hogy a YouTube pénzből lesz majd egy új gépem. Ó, mikor jön már ide? Az icuri-picurit nem kell nagyon sokat dobni lájkot. Lehet 2, azután majd a PvP videókra majd lehet 3, 4. Meg addig várakozok, hogy ez a gyerek mikor jön már föl. Elszarok. Nem jön. Még végig akarom jönni visszafele is. Na, itt vagy. Bocsánat, mennem kell. Jó, cső. Lelépett. Most másod is kiviszem. Na mostan itt nem vár át. Ez itt nem vert. Ennyi vagy. Hogyha végig viszem még a videónak. Amúgy bocsi, hogy ilyen videókat majd fogok csinálni, mert hát nem olyan sokat fogok csinálni. Amúgy videófelvelőm Fraps. Szóval az nagyon jó videófelvevő, csak én most laggolok. Itt laggoltam magam. Na,
Tehát ez a videó ennyi is lett volna, ha tetszett videót, lájkolj, iratkozz fel, én Boti voltam, sziasztok!